Hé, haver, nézd meg az új kutyám! Ez nagyon cool. Nincs is itt kutya. Joey, tetted meg a szendvicsem? Én vagyok a szendvicsed. Tessék, fogd ezt. Kösz. Hé, haver, mi van veled? Fejezd be! Hülye gravitáció! Viszlát, világ. Oké, Jim, majd találkozunk. Ne, ez egyáltalán nem az, amire gondoltam. Van valami az arcodon. A fájdalom. Miért történik ez? Miért csinálnál ilyet? El se tudom, a salátát ütöm. Most, fiam, ne érj hozzához a kaktuszhoz. Számomra halott vagy. Szívem, miért ég a baba? Vegyél nekem több ékszert! Még csak ne is gondolj rá. Hé, srácok, csekkoljátok az új kamerám. Várj, ez nem is kamera. Meghalsz, krumpli! Szeretem a vonatokat. Ne!